Szeretettel köszöntöm a testvéreket a második alkalmunkon, amikor ismét szeretnénk egy kicsit mélyebben megérteni a mi Urunk Jézus Krisztus személyét, küldetését, és most arról fogunk hallani az igéből, hogy íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűnét. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Imádkozzunk. Áldunk téged, mindenható Istenünk, hogy örömet és békességet ajándékozzál nékünk Jézus Krisztus által, hiszen megbocsátottad bűneinket, megtisztítottad a mi szívünket és lelki ismeretünket, és megajándékozzál bennünket a te békességeddel, arról a kimondhatatlan felülről való békességgel, amely megadja nekünk a lélek békességét, a szív csendjét, a lélek örömét, és ezt az élő reménységet, amelyet beléd vetünk, Úr Jézus Krisztus. Köszönjük, hogy mi, akik naponként beszélünk veled, hallgatjuk a te szavadat, és élő kapcsolatunk lehet veled. Tanúid vagyunk, Uram. Tanúid vagyunk arra, hogy te személyesen drágának tartod a mi életünket, fontosak vagyunk neked, törődsz velünk, és mindent megtettél a mi üdvösségünkért. Add meg ezt, hogy ez a mai alkalom is arra szolgálhasson, hogy téged jobban megismerve dicsőítsünk, áldjunk mindazért, amit értünk tettél. Bocsáss meg, amikor meghomályosodik a mi lelki szemünk, amikor süket a fülünk, és nem halljuk a szavadat, nem értjük a te lelked üzenetét. Könyörülj meg rajtunk, nyisd meg most is, itt is a mi fülünket, szívünket, adj értelmes szívet, hallófület, hogy be tudjuk fogadni azt az ismeretet, amit az ige által rólad kaphatunk ma is. Amen. Szeretett testvéreim, tehát ahogy említettem, ma a megígért messiásunkról, a Krisztusról hallhatjuk az ő küldetésének egy rendkívül fontos voltát és üzenetét, valóságát, hogy a messiás, a Krisztus, mint az Isten báránya. János apostol első levelében olvashatjuk róla, mert ő engesztelő áldozat a mi bűneinkért, de nem csak a mieinkért, hanem az egész világ bűnéért is. Ez valami hihetetlen evangélium, bár ebben a mondatban benne van valami szívet szorító üzenet, hogy valaki haragszik ránk. Mert ugye kit kell kiengesztelni, aki haragszik. És olyan sokan érthetetlenül állnak szembe ezzel a ténnyel, hogy a jó Isten, a jóságos Isten haragszik. Igen, mert ő nem csak jóságos, hanem szent Isten. És az ő szentségét azt nem adhatja fel, hiszen Isten lényéhez tartozik. Tehát meg kell érteni, mit is jelent, hogy Isten tökéletesen szent. Nem csak az ő elkülönültségét jelenti, hanem a tökéletes, bűntelen tisztaságát, szentségét is jelenti, bár ez a szentség, ez félelmetessé válhat a bűnös ember számára, hiszen a mi Istenünk megemésztő tűz. De hogy mégse emészen meg az isteni harag, az isteni ítélet ne emészen meg bennünket, embereket, az ő gondolata, a megmentés, az engesztelő áldozat, amelyet ő maga mutatott be értünk, és ezért egészen biztos és tökéletes az az áldozat, ami elégséges. Még az én bűnömért is, a te bűnödért is. Olvasom Isten igéjét, János evangéliumának első fejezetéből olvasom az igét, a 29. verstől. Másnap János látta
hogy Jézus hozzájön. És így szólt, íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűnét. Ő az, akiről én megmondtam, utánam jön egy férfi, aki nagyobb nálam, mert előbb volt, mint én. Én nem ismertem őt, de azért jöttem, és azért keresztelek vízzel, hogy ismerté legyen Izrael előtt. Így tett erről bizonyságot János. Láttam, hogy a lélek leszáll az égből, mint egy galamb, és megnyugodott rajta. Én nem ismertem őt, de aki elküldött engem, hogy vízzel kereszteljek, ő mondta nekem, akire látod, hogy leszáll a lélek, és megnyugszik rajta, ő az, aki Szentlélekkel keresztel. Én láttam, és bizonyságot tettem arról, hogy ő az Isten fia. Itt rögtön két dolgot hallunk arról a valakiről, akire a mennybe leszállt a lélek, hogy íme az Isten báránya, és hogy íme ő az Isten fia. Tehát ez a kettő teljesen egy, és éppen ebben az egységben jelenik meg az a válasz a mi kérdésünkre, hogy kicsoda számunkra, ami megváltó Urunk, ami Krisztusunk. És akkor érthetjük ezt meg igazán, ha mi felismerjük a mi emberi helyzetünket. Tehát három dologról kellene ma nekünk egy kicsit az ige alapján gondolkodnunk, hogy ki vagyok én, és kicsoda tulajdonképpen az Isten báránya, és hogy miért is jött az Isten báránya. És aztán meg kellene érteni az ő megváltó munkájának a személyes, egészen személyes, az én életemre, a saját életemre vonatkozó, hihetetlen, örökké való üzenetét. Azt a drága evangéliumot, ami tulajdonképpen kijelenti, hogy benne, ő általa van nekünk életünk, és nélküle nincs élete az embernek. Tehát abból kellene elindulnunk, és valóban arról kellene gondolkoznunk, hogy János evangéliuma fölveti, hogy kezdetben volt az ige, és az Istennél volt az ige, és az ige Isten volt, és ő kezdetben Istennél volt. Minden általa lett, és nélküle semmi sem lett, ami létrejött. Benne élet volt, és az élet volt az emberek világossága. A világosság sötétségbe fénylik, de a sötétség nem fogadta be. És aztán azt mondja, az ige volt az igazi világosság, amely megvilágosít minden ember. És tulajdonképpen akik befogadták őt, a világosságot, ami megváltó Urunkat, Úrnak és Krisztusnak, azoknak ragyogott fel az az isteni igazság, ami tulajdonképpen a Krisztusban adatik nekünk, amely betakar bennünket, eltakarja a mi igazságtalanságunkat, istentelenségünket. Így mondja már az új szövetség, hogy az igazság palástját terítette rám, és az üdvösség ruhájába öltöztetett engem. Micsoda gyönyörű megfogalmazása az isteni gondolatnak és az isteni cselekvésnek, amit érted, tett az Isten. Miért is van erre szükségünk? A mai modern ember sokszor tökéletes zavarba van, még az eredetét illetően is. Hiszen a tudományos világ egy része azt állítja, hogy az ember a véletlen műve. Gúnyosan így szoktam mondani, az iszap vetett fel. Tehát nincs az életemnek értelme és célja. Az isteni üzenet pedig az, ahogy itt olvastuk, hogy az ige, az isteni ige, amely testé lett a Krisztusban, ő, amit teremtünk. Így mondja, hogy minden általa lett, és ami létrejött, minden általa és tőle van. Tehát az Isten teljesen világosá teszi, hogy a te életed és az én életem tőle való élet. És akkor felvetik az okosok, tényleg az okosok felvetik a kérdést, akkor hogy lehet az ember gonosz? Mondja mondjuk éppen a francia filozófus és író Camus,
vagy akár Darwin maga is, és megvádolják az Istent azzal, hogy mivel az ember gonosz, aki teremtette, az is gonosz, és itt van valami hihetetlen komoly kérdés. Baudelaire, szintén a francia gondolkodó művészettörténész elmegy odáig, hogy az ember valóban gonosz, és aki teremtette, az is. Egy rettenetes vád az Istennel szemben, mert nem az Isten igéből indulnak ki. És én mély meggyőződésem, hogy mindenki eltéved az ember lényét, az ember egzisztenciális lényét illetően eltéved, aki nem a Biblia alapján gondolkodik, és nem abból indul ki, amit az Isten jelent ki rólunk. Mert igenis az embert Isten ártatlanságba teremtette, hiszen ő szent Isten, ő gonoszt nem teremthet. Sőt, így mondja az ige, őt nem lehet gonoszszal kísérteni, és ő sem kísért senkit gonoszszal. Tehát meg kell érteni, hogy a szent Isten, amit teremtünk, ártatlanságban teremtette az embert. De, és itt van az a nagy de, ami okozta a mi drámánkat, de az ember részesévé lett a lázadásnak, az Isten elleni lázadásnak, mert a nagy lázító a bukott angyalfejedelem fellázította az embert Isten ellen azzal az ígérettel, hogy független, autonóm, önmagadban lévő személyiség lehetsz. És itt van a dráma, itt van mondhatni az ember tragédiája, hogy az ember önmagában halott. Az embernek önmagában nincs élete. Ezt kell megérteni minden embernek, de az Istennel való közösségben van élete. És ezért Isten a maga számára teremtette az embert. A vele való közösségre teremtette az embert. Tehát az ember egzisztenciája csak akkor bontakozik ki és teljesedik ki, hogy hasonlít az ő megváltójára, ha megmarad az Istennel való kapcsolatban. Mivel nem maradt meg, ezért most kisbetűvel mondom, az idegen Istenre hasonlított, akinek odaadta a hitét. Mert az egyik kapcsolat megszakadt, az Istennel való kapcsolaton megszakadt, és az ördöggel való kapcsolat létrejött. Sokan úgy képzelik el, igen, az ember autonóm lett, független, nekem nincs szükségem az Istenre, az ördögre sincs. Tehát én meg vagyok önmagamban, de ez nem így működik. Az ilyen ember nem ismeri a szellemvilág törvényszerűségeit. Ha valaki az élő Istentől elszakad, tudva, tudatlanul, óhatatlanul az idegennel kerül kapcsolatban. Ezért bűnössé lett az ember. Most már nem a teremtőre hasonlít, hiszen elvesztette az Isten lelkét, hanem a lázadóra hasonlít. Az idegenre hasonlít. Csak gondoljatok bele, hogy milyen rettenetes dráma ez, és ez a valóság. Ha valaki körülnéz, nem kell sokáig gondolkodni, hogy az ember valóban gonosz. Csak bele kell néznem a saját szívembe, a gondolatvilágomba, meg kell ismerni a saját természetemet, és akkor azt fogom mondani, mint Pál apostol a Róma 7-ben, hogy látok egy törvényt a tagjaimban, ami rabulát engem a bűnnek. Egy belső törvény, ami a sátánnal való kapcsolat következménye. Ez a nagybetűs bűn, a lázadás. Sokan úgy képzelik a bűnt, mint valami egyszerű erkölcsi kérdést, és kimerik jelenteni, hogy vannak jó emberek, akik Isten előtt is megütik a mértéket. Ilyenkor persze a legtöbb ember önmagára gondol. Kérem szépen, ez teljes téveszme. Nincsen igaz ember egy sem. Ez az Isten véleménye. Egy sem. Már a Noé történetében olvasjuk, hogy az ember gondolata, minden gondolata és cselekvése szüntelenül gonosz, korai ifjúságától fogva. Tehát az ember a bűnt megörökölte. Törvény. A bűn törvénye munkálkodik bennünk, a bukott természeten.
az idegenhez köt engem. És Isten ezért valami nagyon nagy dolgot kellett, hogy tegyen, hogy visszaszerezze az embert úgy, hogy megmaradjon az ő szentsége. Mert testvérek, sokan úgy képzelik, hogy Isten azért bocsát meg, mert sírok a bűneimért, mert nagyon komolyan könyörgök azért, hogy Uram, bocsáss meg. Itt nincs meg a jogi alap. Ha Isten megbocsátana nekem, akkor ő nem volna szent és igazságos Isten. Nem teheti, hogy megbocsát. Az ő szentsége ezt nem engedheti meg. Meg kell érteni, ilyen bocsánat nincs, hogy csak úgy megbocsát az Isten. Ennek jogi alapja kell, hogy legyen. A bűnt ki kell engesztelni. Az Isten szentségének eleget kell tenni. Sokan úgy képzelik, hogy az engesztelő áldozat talán a sátánnak mutattatik be. Isten őrizzen meg bennünket ettől a gondolattól. A haragvó Istent kell kiengesztelni. A bűngyűlölő Istent kell kiengesztelnie az áldozatnak. Nagyon érdekes, és így született meg a vallás, hogy Ádám és Éva fiai a paradicsomon kívül oltárt építenek. Miért építenek oltárt? Mert tudják, hogy az Isten haragszik. Tudják, hogy miért vagyunk a paradicsomon kívül, mert ki űzött bennünket az Isten, ő nem vállalhat közösséget a teremtményével, ha az közösségre jutott az ötökkel. Tehát ez a kiüzettetése az embernek, a kivettetésünk, ez a mi rettenetes végzetünk, és Madács meg is fogalmazza az ember tragédiájában, hogy nagyon jól látja, hogy az embert, Ádámot Lucifer vezeti színről színre. Most így mondhatnám, nemzedékről nemzedékre. Jézus így fogalmaz, hogy e világ fejedelme a sátán. Hát ez valami rettenetes dolog. Ez rettenetes dolog, de ezt mindig elfelejtik az emberek. Mindig Istenen kérnek számon mindent, és nem veszik észre, hogy egy olyan világban élünk, amelyik átok alatt van. A bűn és a bűnös ember átok alatt van egész addig. És itt lép be az isteni gondolat, itt lép be az isteni megváltás gondolata. Mert ő nem hagyott bennünket. Miért nem hagyott? Mert az Isten szeretet. De az Isten szentséges szeretet. Az ő szentsége összeütközött az ő szeretetével, és így jött létre a kereszt. Testvérek, ez az Isten gondolata, a kereszt. Hogy ő mutat be értünk áldozatot, mert az ember áldozata kevés. Nagyon érdekes, ugye Ábel valamit megsejtett a bűn nagyságából, mert ő bárányt áldozott. Ő tudta, hogy a bűn halálos, ő bárányt áldozott. A pogányok odáig mentek persze az ördög őrjöngését átvéve, hogy ember áldozatokra vetemettek, sőt gyermekáldozatokat mutattak be. Miért? Mert itt van valami a háttérben, azért megértették, hogy a bűn valami rettenetes dolog, amit nem lehet csak úgy kifizetni. Nem lehet az Isten csak úgy le és kifizetni. Pedig ugye látjuk, mindig törekedett erre az ember, hiszen az ősatyák is oltárt építettek. Olvassuk Ábrahámról, Izsákról, Jákobról, oltárt építettek. Engesztelő áldozatokat mutattak be az Istennek. Ábrahám, akinek vinni kellett a fiát, az egyetlen egyét, persze. Most azért hozom csak példának Ábrahámot, mert hiszen Isten nem azt akarta, hogy Izsákkal fizessen Ábrahám a bűneiért. Isten ments, hogy valaki ezt gondolja. Ez egy más történet. Azért kellett vinni a fiát, mert jobban szerettem, mint az Istent. És neki ez végzetes volt, és nem csak neki, Izsáknak is. De amikor megtette, akkor Isten azt mondta, ne nyújts ki a kezed a gyermekre. És aztán Isten gondoskodott áldozatról, és itt van a profécia, talán Ábrahám nem is tudta, milyen hihetetlen proféciát mond, hogy majd az Isten gondoskodik fiam áldozatról. És azon a hegyen, ahol Ábrahám viszi a fiát,
azon a hegyen vitte az Isten is a fiát, és bemutatta az engesztelő áldozatot. Az én bűnömért és a te bűnödért. De próbáljuk megérteni az Isten áldozatának a mértékét. Ilyen nagy a bűnöm, hogy nem volt elégséges az állat áldozat. Ilyen nagy az ember bűn, hogy még ember áldozattól sem lehet az Istent kiengesztelni. Ilyen nagy. Egyedül az Isten báránya. No, de hát miért rendelt el akkor Isten a zsidóknak az áldozati rendszert? Miért kellett neki áldozatokat bemutatni? Miért rendeltem el már az egyiptomi szabadulás idején a páska bárányt? Azért, mert ez előkép a helyettes áldozat isteni gondolatának az előképe, hogy nem a bűnösnek kell meghalnia, hanem helyette valaki elszenvedi a bűnbüntetését. És aztán persze a zsidó levélben olvassuk ezeket a megdöbbentő igéket, még ekkor, amikor a zsidó levél íródik, áll a jeruzsálemi templom, és bemutatják az áldozatokat. És itt elhangzik valami rettenetes mondat, ami igazolja mindazt, amit én eddig elmondtam. A 9.22, zsidó 9.22. A törvény szerint majdnem mindent vérrel tisztítanak meg, és vér kiontása nélkül nincs bűnbocsánat. Mert nem emberkéz alkotta szentélybe, az igazi képmásába ment be Krisztuson a magával mennybe, hogy most megjelenjen az Isten színe előtt értünk. Nem is azért ment be, hogy sokszor áldozza fel önmagát, ahogyan a főpap megy be évenként a szentélybe más vérével, mert akkor sokszor kellett volna szenvedni a világ teremtése óta. Most azonban egyszer jelent meg az idők végén, hogy áldozatával eltörölje a bűnt. És amint elrendeltetett, hogy az emberek egyszer meghalljanak, azután pedig ítélet következik. Úgy Krisztus is egyszer áldoztatott fel, hogy sokak bűnét elvegyen. Másodszor majd a bűn hordozása nélkül fog megjelenni azoknak, akik várják őt üdvösségükre. Milyen világos, a vér ontás nélkül nincs bűnbocsánat. Magyarul a vétkeim, a bűneim halálosak. És itt nem csak testi értelemben halálosak, hanem örök halált hoznak rám. Ezt kell nagyon komolyan megjegyeznie minden hívő embernek, hogy itt nem egyszerű dologról, hanem rettenetes dologról van szó. Az örök kárhozatot okozza a bűnön. Na most itt visszatérek egy kicsit a bűnkérdésre, mert tapasztalom, hogy nagyon sok vallásos templomba járó ember félre érti a bűnkérdést. Erkölcsi kérdést csinál csupán belőle. Persze súlyos erkölcsi kérdés a bűnkérdés, de elsődlegesen vallási kérdés. A bűn elsőrenden vallási bűn, hiszen az vallási bűn, hogy elhagyja valaki az élő Istent, és egy idegen ezt csatlakozik. Ez egy rettenetes lépés, egy szakadás, és a bűnnek itt van a halálos volta, hogy az én bűnöm, az én tisztátalanságom elszakít a Szenttől, a Szent Istentől. Ő nem tűrheti a bűnt. Nem lehet köze az embernek az élő Istenhez, ha csak meg nem tisztít. Ha csak meg nem tisztít. Péternek így mondja Jézus az utolsó vacsorán, ha meg nem moslak, semmi között hozzám. Ezt szereti az ember úgy elfelejteni, és vallási bűn helyett erkölcsi bűnben gondolkodik. És azt mondják, sokan vannak jó emberek, akik megérdemlik az üdvösséget. Testvérek, ez a tudatlanság beszéde. Ez abszolút tudatlanság. Az ilyen ember nem érti a bűn lényegét. A bűn lényege a lázadás. Az egyetlen igaz Istennel szemben. Lázadás.
És ennek csak következménye az erkölcsi állapot. És az erkölcsi állapot. Hát testvérek, tessék körülnézni. Ahogy Európában vagy Amerikában, a volt keresztény országokban, ahogy az emberek tömegei hagyják el az élő Istent, úgy az emberek tömegei válnak erkölcstelenné. Nem tudnak mások lenni. Paráznává lesz lelki értelemben az ember, hűt lenni az élő Istennel szemben, és az idegenhez csatlakozik, akkor teljesen egyértelmű, hogy ez elszakít engem az élő Istentől. Hadd idézzek Jó Sándortól, aki kitér erre az egyik ige hirdetésében, és nagyon élére állítja a kérdést. Azt mondja, hogy nem lehet az ember tisztátalan következmények nélkül, mert áron vétettetek meg, mondja, hiszen Jézus drága vérén vásárolt meg minket Isten. Dicsőítsétek azért Istent a ti testetekbe és lelketekbe, amely Istenünk. 1 Korintus 6:20. Ha ez így van, akkor minden paráznaság, vagy ahogy a Káténk részletezi, minden tisztátalan cselekedet, szemérmetlen magaviselet, szó, gondolat, kívánság, tulajdonképpen templomgyalázás. És most tessenek figyelni, mert amit ekkor prédikál Jó Sándor, 30-40 év múlva sajnos megvalósul. Azt mondja, ugye milyen rettenetes lenne, ha ebbe a templomba például lovakat kötnének be, vagy disznókat híznának. Vagy milyen visszataszító lenne, ha most az Isten tisztelet után bár helységé alakítanánk Isten házát, és az úrvacsai edényekből koktélt innan, miközben az orgona hangulatvilágítás mellett érzéki jazz zenét szolgáltatnák. Az ilyet még a templomba sosem járó emberek se tennének Isten házával. És mi, akik szeretjük ezt a templomot, amelyik kőből van, és magába véve halott, mégis ugyanezt tesszük azzal a másik templommal. Templomgyalázást követünk el valahányszor a magunk vagy másik testét tisztátalan cselekedetek vagy gondolatok eszközéül használjuk. Testvérek, a 60-as évek végén elmondja Jó Sándor, és a 2000-es években beteljesedik, hogy a templomokat meggyalázzák. Szórakozó helyekké alakítják át őket. És ezzel párhuzamosan, illetve ennek következménye? Nem. Fordítva, miután mi váltunk tisztátalanná tesszük az Isten házát is. Akkor nincs szükség rá. Azt mondja, az Úr rablók barlangjává tettétek. És ostort fog Jézus, egyetlen egyszer fog ostort a templom szentségének helyreállítása érdekében. És az ostor sokszor rajtunk is csattan. Hála legyen neki. De, és most itt kell megérteni a következő lépést, hogy mit tesz az Isten a bukott emberrel, mit tesz az Isten az én bűnömmel, a te bűnöddel, ami elválasztott bennünket tőle. A szakadást hogy állíthatja helyre az élő Isten? Ezt kell most végig gondolnunk, és itt lép be az az isteni gondolat, hogy majd ő maga cselekszik. Ahogy ezt már a paradicsomban megígérte, az asszony magva a kígyó fejére tapos. Micsoda gyönyörű isteni gondolat. Ahogy már megígérte az Ézsaiás 53-ban. Olyan megdöbbentő, hogy a zsidók miért nem értették meg, hogy az állat áldozat csak előkép a nagy engesztelési ünnep, amire az előbb a zsidó levélből olvasva hallottuk, hogy a főpap egy évben egyszer mehetett be másnak a vérével. Az áldozati állat vérével egy évben egyszer járulhatott a Szent Isten előtt. És ott is
elhangzik, hogy mindent vérrel tisztítottak meg. Megkenték az oltárszarvát, megkenték az istentiszteleti eszközöket, a szentét, sőt a szentek szentjét is meg kellett hinteni a bárány vérével. Miért? Mert így mondja az ige, mert Izrael, Isten népe tisztátalanná tesz mindent, amihez hozzáér. Félelmetes ez az üzenet. És aztán van ebből kiút. Az isteni gondolat, íme az Isten báránya. És megérthették volna. És most felolvasom az Ézsaiás 53-ból azokat a verseket, amelyek olyan világossá teszik az Isten gondolatát, már évszázadokkal a Krisztus előtt. Így beszél a Krisztusról az Ézsaiás 53. Ki hitte volna el, amit hallottunk, és az Úr karjának ereje ki előtt volt nyilvánvaló. Mint vesszőszál sarjad ki előttünk, mint gyökér a sziklat földtől. Nem volt neki szép alakja, akiben gyönyörködhettünk volna. Sem olyan külseje, amilyet kedvelhettük volna. Megvetett volt, és emberektől elhagyott, fájdalmak férfia, betegség ismerője, eltakartuk arcunkat előle, megvetett volt, nem törődtünk vele, pedig a mi betegségeinket viselte, a mi fájdalmainkat hordozta. Mi meg azt gondoltuk, hogy Isten csapása sújtotta és kínoszta. Pedig, és most tessenek figyelni, pedig a mi vétkeink miatt kapott sebeket. Bűneink miatt törték össze. Ő bűnhődött, hogy nekünk békességünk legyen. Az ő sebei árán gyógyultunk meg. Mindnyájan tévejektünk, mind a juhok. Mindenki a maga útját járta, de az Úr őt sújtotta mindnyájunk bűnéért. Amikor kínozták, alázatos maradt, száját nem nyitotta ki. Mint a bárány, ha vágóhídra viszik, vagy mint a juh, mely némán tűri, hogy nyírják, ő sem nyitotta ki száját. Fogság és ítélet nélkül hurcolták el, de kortársai közül kitörődött azzal, hogy amikor kiírtják a földön élők közül, népe vétke miatt éri a büntetést. Hát testvérek, ennél csodálatosabb üzenet, profétai üzenet az Isten bárányáról nincs is a Bibliában. Ez valami egészen csodálatos. Mindannyian tévejektünk. Mindannyian a magunk útját jártuk. És járjuk. Ezért Isten őt sújtotta mindnyájunk bűnéért. Na ez az Isten báránya, a kereszt Krisztusa, aki azért jött, hogy engesztelést mutasson be az én bűnömért, a te bűnödért, az ember bűnéért, és Isten ezt elfogadta. Így mondja, ugye, ahogy már idéztem is, egyetlen áldozatával örökre tökéletessé tette a megszentelteket. Most már nincs szükség évről évre a nagy engesztelési ünnepre, mert az engesztelés megtörtént. Íme az Isten báránya, aki elveszi, hordozza a világ bűnét. És oda drága ajándék, a Krisztus, a Messiás. Ugye a Jézus korabeli, a kortársok törődtek azzal, hogy néped miatt éri a büntetés. Nem értették meg a teológusok, nem értették meg a papok, nem értette meg Izrael. Nem értették meg. Pedig Keresztelő János elmondta nekik, ahogy felolvastam János 1-ből. Íme az Isten bárány, aki tűzzel és Szentlélekkel keresztelt titeket, aki a megváltótok, akinek egyetlen áldozata örökre tökéletesé teszi a megszentelteket. Az állatáldozat csak előképe, a zsidó ember báránykája csak előképe az Isten bárányának. A zsidó ember, amikor áldozott, rá kellett tenni a kezét a bárány fejére, ezzel rávetette a bűnét a helyettes áldozatra. És aztán látta, miután
elmondta a bűneit, és a bűneit rátette a bárányra, az engesztelő áldozatra, elvágták a bárány torkát, pöcsögött a vér, és a zsidó ember megértette, hogy valaki meghalt az én bűneimért. Hát ez Krisztusról beszél. Valaki meghalt a te bűneidért. Íme az Isten báránya, aki elveszi a te bűnödet és az én bűnömet. Igen, mindig gyötör, ami egyszer megtörtént velem egy idős otthonban, hogy azt mondták az idős asszonyok nekem, miután elmondtam neki, hogy egyedül Jézus vérért van üdvösségem. Azt mondták nekem, nem úgy van, az tiszteletes. Jó asszonyok vagyunk. Hát akinek ez a reménysége soha, de soha nem fog bemenni az Isten országába. Akinek nem kell az Isten báránya, annak Isten nem bocsát meg. Nagyon komolyan vegyük. Isten ehhez kötötte magát, hogy fogadd el az én áldozatomat. Vesd rá a fiamra a bűnödet. Hitáltal. Minden bűnödet vald meg, és vesd az Isten bárányára. És ő meghalt a te bűneidért. És ezt fogadd el, hidd el, és ez a kegyelem. Csodálatos. Csodálatos, irgalmas Isten ő. De csak így, sehogy másképp. Aki valami más utat gondol, vagy remél, ne tegye, mert rettenetes csalódás lesz odaát. Senki nem mehet az atyához, csak is én általam, mondja Jézus Krisztus. Miért csak is ő által? Mert ő mutatta be az engesztelő áldozatot. Mert ő az Isten báránya, aki eljött és helyetted éltem, odaállt és bemutatta az áldozatot. Láttuk a múlt csodáját, ahogy már Ézsaiás próféta által az Úr elmondja, hogy kibe reménykedjetek. A te báránykád az Isten bárányára mutat. Az a veszőszál, amely Ísai törzsökéből ered, amelyik a szikadt földből kihajtott. Azt terem életet, egyedül azt terem életet, mert nincs bűnök bocsánata, csak Krisztus vér által. És így megmarad Isten szentsége. Megmarad Isten szentsége és igazsága. És ahogy ezt elején mondtam, ráteríti a Krisztus igazságának palástját. Betakar téged. És többé már nem a magad igazsága, illetve igazságtalansága, hanem a Krisztus igazsága, és az elég. Azt mondja Jézus, ha ti igazságotok messze felül nem múlja az írástudók és a farizeusok igazságát, semmiképpen nem mentek be az Isten országába. Ma erről beszélünk. Az ő igazsága nekünk adatott. A helyettes, az engesztelő áldozat igazsága nekem adatott, ha hittel hiszem, hogy értem tette ezt Jézuson, fájó szívvel hiszem, tudom, lelkem öröködére. Értem tette. És amikor a konkrét bűneidet odavetetted, akkor van bűnbocsánat. Akkor kiárad rád a kegyelem. És akkor felhangzik a mennyei kórus, mert olvasok aztán azt a csodálatos mennyei kórust, amit a Jelenések könyvének 5. fejezetében láthatunk, hallhatunk, hogy kicsoda a mi Urunk. János apostol a mennyei jelenésben látja, hogy az Atya kezén ott van egy 7 pecsétes tekercs, a teljes titok. És megtudjuk, hogy nem más ez, mint a jövő. És senki nincs sem a mennyben, sem a földön, sem a föld alatt, aki méltó volna, hogy feltörje az Isten kezén lévő tekercseken a pecsétet. És János sír. Mert tulajdonképpen miért is sír? Mert akkor nincs jövő. Ha Jézus nem mutatja be az áldozatot, most én nem merem állítani, hogy ez így igaz. Ha Jézus nem mutatja be az áldozatot, vége lett volna a világnak. Akkor
és mi már meg se születtünk volna. Egyedül ő érte, és felzeng a mennyei kórus. Miért? Mert oda vezették. Így írja az angyal, azt mondja, ne sírj, íme győzött az oroszlán Júda törzséből, Dávid utódja, és felnyitja a könyvet és 7 pecsétét. Láttam, hogy a trón és a 4 élőlény és a vének között ott áll a bárány. Olyan volt, mint akit megöltek. 7 szarva volt, 7 szeme, az Isten 7 lelke, akiket elküldött az egész földre. A bárány odament, és átvette a könyvet a trónon jobb kezéből. És mikor átvette a könyvet, a 4 élőlény és a 24 vén leborult a bárány előtt. Mindegyiknél hárfa volt, és arany pohár tele füstölőszerrel. A szentek imádságai ezek, és új éneket énekeltek eképpen. Méltó vagy arra, hogy átvedd a könyvet, feltölt annak pecsétjeit, mert megölettél, és véreddel vásároltak meg őket az Istennek minden törzsből, nyelvből, minden nemzetből és népből. És a mi Istenünk papjaivá, országa, népévé tetted őket, és uralkodni fognak a földön. Milyen csodálatos az a mennyei kórus, amit aztán láthatjuk a 7. fejezetben, hogy ott áll a megszámlálhatatlan sokaság a trón előtt, az Isten trónja előtt, és akkor fogjuk fel igazán. Mit jelent? Íme az Isten bárány. És azzal szeretném befejezni, hogy vajon te elfogadtad azt az isteni áldozatot, amelyet készített a Golgotán. Hiszed-e, hogy őért, az ő áldozatáért, drága kiomlott véréért az Isten megbocsátja a bűneidet, minden bűnöt. Hiszed-e ezt? Mert ha igen, és hiszed azt, hogy az Isten báránya, ahogy keresztelő bemutatta őt, íme az Isten báránya, íme az Isten fia, hogy hiszed-e, hogy maga az élő Isten, a Szent Háromság Isten második személye áldozott érted a Golgotán. És ez elég, hogy bemehess az Isten országából, hogy üdvösséged legyen, és majd, ha levonod a szemed, akkor odaállt, meglátod őt a maga dicsőségében és teljes valóságában. Aki a fiú, azért az élet. Ettől megvásárolt bennünket az Istennek, minden törzsből, népből és nemzetből. Adjunk ezért hálát neki, hogy valóban számunkra is Krisztussá, megváltóvá, az Isten bárányává lehetett. Úr Jézus Krisztus, dicsőítünk és áldunk téged, hogy amit mi az emberi értelmünkkel sokszor fel se tudunk fogni, hogy te Isten létedre emberré lettél, megaláztad magad egész a keresztfán, elszenvedett halálodig. Köszönjük, Urunk, hogy mindezt éltünk tetted. Magadra vetted szennyes ruhánkat, megbékítetted Istent atyánkat. Hadd dicsőítsünk ezért, Urunk, és hadd ragadjuk meg ennek örömét, mert ez az igazi evangélium. Nincs más evangélium. Ez a legdrágább, a legcsodálatosabb, hiszen az a fiú Isten mutatta be az áldozatot, akiről az atya azt mondta, ez az én szeretett fiam, akiben gyönyörködöm. Az Isten gyönyörködött az ő fiába, mert értünk adta az életét. Hadd legyen tele a szívünk hálával. Amen. Mondjuk el együtt az Úrtól tanult imádságot. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek.
és ne vigy minket a kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Az Istennek békessége, amely minden értelmet felülhalad, meg fogja őrizni szíveinket és gondolatainkat a Krisztus Jézusban. Amen.